Sziasztok! A mai videóban a lámpák fényerejét fogjuk átállítani. Amikor azzal szembesülünk, hogy a modellünk nagyon világos, kattintsunk a kijelzőkezelő fülre, majd a helyszín, fények és kamerák mutatása gombra. Nyissuk le a fények mappát, amely a fényforrásokat tartalmazza. Ha úgy találjuk, hogy az egyik felesleges, kattintsunk rá jobb egérgombbal és válasszuk ki a SolidWorks-ben inaktív parancsot. De akár törölhetjük is. Most a környezeti világítást módosítsuk a fény szerkesztése paranccsal. Állítsuk kisebbre a környezeti értéket, és fogadjuk el a beállítást. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!